A civil összefogás fórum szervezésében a Védett Társadalom Alapítvány két kuratóriumi tagja, Földi Kovács Andrea és Földi László érkezett Dombóvárra, akik többek között az április 3-ai választás tétjéről, annak súlyáról is beszéltek az érdeklődőknek. A szép számmal megjelenteket Futó Péter, a szervezet helyi vezetője köszöntötte. A közel két órás beszélgetést pedig a civil összefogás fórum országos koordinátora Heizler Norbert vezette. A Védett Társadalomnak 5 olyan témája van, amelyet fölvállalt. Kifejezetten ugye a Nyílt Társadalom Alapítvánnyal szembeni ideológiának az erősítése szempontjából. Az 5 témából az első a vallás és lelkiismeret szabadság, tehát ne legyen üldözött a kereszténység sem, úgy gondoljuk, mint ami Európában sajnos megindult, nem csak Európában. A második a hagyományos családi értékek, tehát ahol nő és férfi jelenti az anyát és az apát és a gyerekeik. Ez nem jelenti azt, hogy az azonos nemű pároknak a létezését mi valamilyen szinten is próbálnak akadályozni vagy tagadni, tehát mi befogadók vagyunk és nem kitaszítók, de azt gondoljuk, hogy a család fogalmában a hagyományos értékeket kell követnünk, és emellett emelünk szót. Ugye a harmadik témánk az életvédelem, alapvetően a fogantatástól a halálig. Tehát akár az abortusz kérdését, vagy az eutanázia kérdését mi erősen az ezeket támogató lobbikkal szemben szocializáljuk magunkat, és próbáljuk az embereken megértetni ennek a lényegét és fontosságát, és azt, hogy az életet nem támadjuk semmilyen formában. Ugye a negyedik problémakör, amit kezelünk, a hagyományőrzés. Tehát egy nemzetnek a létezését, a kultúrája, a nyelve, a hagyományai garantálhatják. A politika fontos dolog az életben, de az, hogy tudjuk, mik az őseink, és honnan jöttünk, és hová tartunk, tehát a hagyományunk az értékeit meg kell őrizni. És ebben mi egy nagyon fontos feladatot látunk. És hát az ötödik tulajdonképpen a rend és biztonság problémája, hiszen ugye azt látjuk a mai világunkban, bármerre nézünk, és bármilyen problémát kezelünk, hogy a káosz felé haladunk, és ezt egy módon lehet megakadályozni, ha visszatérünk a rendhez, a rend alatt értendő a biztonság kérdéséhez, tehát hogy az emberek nyugodtan, normális körülmények között tudjanak élni. A hallgatóság számára minden alkalommal adott a lehetőség, hogy feltegyék azokat a kérdéseket, melyekre az előadás során nem kaptak választ. Egy rövid előadást követően nem törekszünk arra, hogy mindent elmondjunk az előadásban épp azért, hogy legyen lehetőség a kérdezésnél erre visszatérni. Tehát a végén az a legjobb megoldás, hogyha az emberek valóban azt hallják, amire kíváncsiak, vagy azzal foglalkozunk, amire kíváncsiak. Hát sajnos azt kell mondjam, hogy a felsorolt témákon túl millió más olyan kihívással találkozunk napjainkban, a háború kérdésétől választásig bezárólag, amennyi az embereket érdekli és érdekelheti, és nagyon szívesen válaszolunk ezekre a kérdésekre, hogy a fölmerül. A 2021-ben alakult alapítvány világszerte összeköti és hálózatba szervezi a hasonló szellemiségű és küldetést teljesítő intézményeket és egyéb jogi személyeket. Általában az előadás azt, amiről akarunk beszélni, kimeríti. De nyilván ugye a napi ügyek, a napi politikai fölhangok azok, amiket az emberek szeretnek újra hallgatni, vagy más szempontok alapján meghallgatni. Mi nem politikai szervezet vagyunk. Ráadásul 7 ember hozta létre, tehát nincs mögöttünk erőtér, nincs mögöttünk, nem azt mondom, hogy ideológiai meghasonlásban lennénk, ez azért túlzás, hiszen van egy jobboldali értékrend, amelyet mi követünk, és hogy most Magyarország kormánya is ugyanezt teszi, ez azért egy áthallást feltételez. De hangsúlyozni szeretnénk, hogy nem politikai értelemben gondoljuk ezeket a témákat. Pontosan az a lényeg, hogy a mai világban, és tulajdonképpen a Nyílt Társadalom is ezt vette észre, hogy a civil szerveződések sokkal hatékonyabban tudnak az emberekhez szólni, sokkal inkább meg tudják szólítani őket, össze tudják fogni kis közösségekbe. És hát a mi célunk is az, hogy a meglévő közösségeknek adjunk egyfajta elnyő szervezetszerű lehetőséget arra, hogy egyik a másikkal találkozzon, hiszen óriási erő van ebben, csak ugye picit széttagoltan, a saját helyi kis világukban élve érik meg tulajdonképpen ezeket a gondolatokat, és mi ebben egy koordináló szerepet szánnánk tulajdonképpen magunknak. Nem akarunk vezetni, tehát félítés ne legyen, mi nem valamiféle felsőbb szervként jelenünk meg a tételben, hanem egy felületként ahhoz, hogy az egyik és a másik hasonlóan gondolkodó emberek, szervezetek megtalálják egymást.
A Védett Társadalom Alapítvány alapítói hisznek benne, hogy a teremtett világ elődeink hagyományának követésével és átadásával tartható fenn. Hangzott el a Dombovári előadás alkalmával is.